Erről a Claptonról egyébként, ezt ne tudd meg. A Claptont, hát meghívtam anyám temetésére. Most nem azért, de hát meghívtam, meghívtam magát az anyám temetésére a Clapton. És érted, ott a koporsó, ott van szegény anyám, azt még én elfordulok egy pillanatra, hogy a síró szüzeket vigasztaljam, ez anyám koporsójából, anyámról kilopta az ékszereket. Nem volt más választásom, hogy elhozzam. Tudjátok, én találok ilyen dolgokat. Nagyon sietek. Ja, hogy az órák? Csak arra gondol, hogy az a 2 gyűrű, meg ez a 8 nyaklánc, meg az 1-2 tiara. Hát most komolyan mondom. Nagyon stresszes ez az időszak. A nagy pillanatai, a nehéz idők, amikor ott érted 5-6 szűzlány ott sír. Ez meg azzal foglalkozik, hogy anyám ékszereit lopkodja ki. Hazamentem gumikesztyűért. Reggel 2 balkezeset vittem magammal, amivel nem lehet egy ilyen súlyú feladatot ellátni. Mire visszaértem, minden csurom víz volt, mert a barom tűzoltók összevizeztek mindent. Ja, hát a Clapton, hát jó, hát az befogadtam. Hát az ott, na jó, nem maga miatt fogadtam be a Claptont, az félre ne ért. Amikor édesapám hozzáadott egy igazi fánkpofájú banyához. Olyan rusnya volt. De maga miatt nem fogadtam volna be. De hát ott van neki a felesége, az asszony. Hát az olyan szépen kérte. De olyan nagyon, az nagyon szépen kérte. Az nagyon-nagyon szépen kérte. De a görög lányok. Hát érted, aztán az meg nem mondom, hogy a Clapton dolgozna, de benn van a boltban egész nap. Az asszony meg otthon van egyedül. Otthon van egyedül, én meg terjesztem a görög kultúrát. Mire visszaértem, már senki nem volt ott, pedig megmondtam, hogy egy tapottat se. Akik esetleg láthatták az esetet, a piaci árusok, például Horváth Janka, a gyertyaárus. Vádalkut akarok, tanúvédelem, engem nem érdekel Jeruzsálem, melegem van, hűvösebb helyre vágyom. Vagy a szemközti házból egy csodálatos hölgy, Mamele. Akivel, ha találkoznak, ezt feltétlen adják oda neki. Tehát nem szebb így, drágáim. Jaj, de jó. Végre meghívtak vendégségben, nagyon rég volt ilyen. Hogy? Kedves? Hogy engem? Mámele vagyok, mámele. 13 éve gürizek a piacon. Apám azt mondta, hogy ez jó biznisz. Hát nem jó biznisz, egy nagy szart jó biznisz. Kint vagyok heti 6 napot, a dög melegben rohadok, Sebeszkor is a hülye olajat köpülöm, ő pedig mit csinál? Otthon csajozik, és farigcsálja az ilyen hülyeségeket. Ezt nézzétek meg, tehát hogy ez mi? 9. Számoljátok meg, 9.